A 60. kézilabda csapat múlt héten a listavezető Tatabánya otthonába látogatott el. Az MB2-es férfi bajnoki mérkőzésen 31-27-re győztek a tatabányaiak. Rácz Csaba, a 60-iak csapatkapitánya elmondta, hiányzó játékosaik ellenére jól kezdték a mérkőzést, határozottan védekeztek és gólerősen támadtak. 5 perccel a félidő vége előtt döntetlen állásnál támadtak, ám ezután kedvezőtlen bírói döntéseknek is köszönhetően 5 gólos hátránnyal vonultak az öltözőbe. Szünet után mindent megpróbáltak, hogy felzárkózzanak. A hajrában védekezést váltottak, agresszívabban játszottak, de a támadásaik befejezései ezt követően sem mindig sikerültek. A csapatkapitány kiemelte, ez csak arra volt elég, hogy a második félidőt megnyerjék, de az eredményen fordítani már nem tudtak. A mérkőzést nagyon jól kezdtük a Tatabányával felváltva este a gólok, hol mi, hol ők vezettek, és sikerült volna elmenni 2-3 góllal, de a Tatabánya időt kért, majd onnét feljöttek. Az utolsó 5 percet sikerült sajnos elrontanom, mert akkor 13-13-ról kaptunk 5 gólt, 18-13, és ezt a második félidőben végig tudta tartani a Tatabánya. A HKSZ-esek következő bajnoki fordulóját november 13-án 14 órakor itthon játssza a Salgó-Tarjáni strandépítők ellen a Kodály Zoltán iskola tornatermében.